Transzparens Újságírásért Alapítvány. Informálunk azokról, akik informálnak téged. Üdvözlök minden kedves hallgatót, én Pongrácz Pánit László vagyok, ez pedig a Transzparens Újságírásért Alapítvány ünnepi első podcastja. És mint olyan, vendégünk is a közéleti sajtó egy különleges szegmenséből érkezik, ő Földházy Árpád, sajtófotós, fotóriporter. Üdv Árpi! Kezdésnek szeretlek megkérni, hogy mutatkozz be a kedves hallgatóknak. Sziasztok! Igen, én fotóriporternek mondom magamat mindig. Én most már lassan 14 éve fotózok, úgymond. Mondhatni, ez a munkám 14 éve, tehát hogy csak fotózással foglalkozom. Az elején voltak, sok mindent kipróbáltam, mindig is a kreativitás érdekelt, meg a vizualitás. És itt van egy 2017-es cikk, amit találtam rólad, volt egy kultúrhét, egy karrierhét, ahol meghívtak téged, hogy beszélgess más fotósokkal a fotós szakmáról, meg a fotós karrierről, és elméletileg itt azt mondtad, hogy egyetemistaként nem tudtad még, hogy fotós akarsz lenni, azt se tudtad, hogy mivel szeretnél foglalkozni, csak azt tudtad, hogy nagyon sok pénzt szeretnél keresni. És ezért döntöttél végül a fotográfia mellett. Bár ezután kiderült, hogy a pénz nem az egyetlen király dolog a fotózásban. Hát igen, meg általában így az embernek a munkája az ugye rájön. Fiatalként ugye nyilván mindig a pénzt meg a szép lányokat hajtjuk, és akkor egy idő után rájövünk, hogy azért vannak az életben fontosabb dolgok is, mint ezek. Nyilván ezek is fontosak, de amikor az ember, amikor idősebb, bölcsebb, akkor rájön, hogy sokkal komolyabb dolgok is tudják őt mozgatni, sőt inkább azok mozgatják. És én is ugye sokáig kerestem az utamat, hát nyilván az én családom az egy mérnök családból jövök. Ott azért nagyon fontos volt a végzettség, a diploma, bár a szüleim mindig mindenben támogattak. De nem tudtam én is, mindig féltem ezektől, ugye az ember mindig fél ezektől az ilyen kreatív munkáktól, hogy ebből, vajon ebből hogy lehet megélni. És a fotózás is egy ilyen volt, de mégis amikor elkezdtem ismerkedni magával a technikával, rájöttem, hogy nagyon szeretem csinálni, és ez a szeretet az, ami mindig hajtott előre, és ezáltal tudtam mégis eldönteni, hogy én ezzel akarok a mindennapjaimban foglalkozni. Hát azért mielőtt az ideák hálás terepére lépnénk, beszélgessünk egy kicsit, ha már itt a pénznél tartottunk az elején, a szárazabb dolgokról. Van egy érdekes téma, ami rendszerint előkerül a fotózással kapcsolatban, ez ugye a szerzői jogi védelme a fotósoknak, illetve az elkészített képeknek. Amikor korábban beszélgettünk, akkor egy érdekes párhuzamot húztál a festőkkel. Ugye a szerzői jogi álláspont az alapvetően az, hogy minden szerzőnek joga van az ő szellemi termékéhez. Konkrétan a művészeket a haláluk után még 70 évig megilleti a szerzői jogi védelem az adott műre, ami alapvetően igaz a fotósokra is, viszont itt ez a jog szemben áll a fotózott alany képmáshoz való jogával. A gyakorlatban, különös tekintettel a sajtófotózásra, gyakorlatban milyen példák szoktak lenni ennek a két jognak, két alapjognak az ütközésére, és neked milyen sztoriaid vannak, miket éltél meg ezzel kapcsolatban? Igen, ez egy jó felvezető volt, arra kapcsolódok én is, amit mondtál, hogy behoztad a festészetet. Ez egy érdekes párhuzam a két művészeti ág között, hiszen hasonló kettőnek az eredménye, úgymond, tehát, hogy mind a kettő egy áll mögött egy festő, egy fényképész, létrejön egy kép valamiről. Ugye gyakorlatilag a szereplők azok szinte mind a két ágban ugyanazok, de mégis a jogban is, meg a gyakorlatban is teljesen máshogy működik a kettő. És hát ennek több oka van, ez nyilván ezt lehet boncolgatni, hogy mi ennek az oka. A festőknél ott komolyabban el van ismerve ez a művészeti rész, ugye, amivel jobban sajátjuknak tekinthetik azt a művet, amit létrehoznak. Tehát teszem azt, mondok egy példát, hogyha én most lefestelek téged, akkor azzal ugye neked hiába van személyiségi jogod, hiszen a te képmásod van azon a festményen, de mivel azt én festettem, és az egy festmény, azzal gyakorlatilag én sokkal erősebb vagyok jogilag,
mint mint szerző, mint te, neked a személyiségi jogod. Tehát, hogy itt a reláció az a művészeti ág fele, a festmény, a festő, a szerző fele nyúlik a kacsacsőr. Még egy fotónál, hogyha én lefotózlak téged, akkor ott már jogilag bejön ez a kategória, hogy a képmáshoz való jog, ami neked a személyiség jogodból fakad, hogy én nem fotózhatok le csak úgy téged. Most már gyakorlatilag meg kell kérdezzelek előtte. Mondjuk ez persze, ez egy kicsit a gyakorlatban ez úgy működik, hogy azért ezt nem tudni, hogy ugye melyik volt a tyúk vagy a tojás előbb, vagy előkérdeztelek meg és előfotóztalak le. Tehát valahol ez egy ilyen kijátszható dolog, de hivatalosan meg kéne kérdezzelek. Igen, illetve vannak erre hogy érdekes jogesetek, ha jól tudom. Például az, hogy mondjuk egy közszereplőnek, mikor egy közszereplőnek a képmáshoz való jogát mikor írja felül úgymond a közérdek. Hát így van, meg hogy ki számít közszereplőnek, mert ez sem mindig egy tényszerű dolog, tehát hogy főleg az ilyen ebben a celebritásban, hogy ott ki számít ugye közszereplőnek, meg egy politikus is ugye meddig számít közszereplőnek, ugye hát ez egy tök aktuális téma is, hogy... És te sok közélettel kapcsolatos fotót készítesz, volt már valami olyan eseted a közszereplőkkel, amikor nem volt számodra például egyértelmű, hogy az a fotó, amit most elkattintottál, az esetleg felhasználható-e, vagy nem? Az adott személy, akiről készítetted, ő most éppen ráutaló magatartást tesz-e, hogy beleegyez? Hát igen, beleegyezett a fotókészítésére. Ez a sajtófotózáson belül is egy ilyen speciális ágazat, ugye szokták csúfolni ezt ilyen paparazzónak is, ugye paparazzinak, aki ezeket a képeket csinálja. Hát én pont azon a vonalon mozgok, ami egy hát mondhatni, hogy kerítésen belül vagyok, egy kereten belül vagyok, tehát ott általában mindig olyan eseményeken veszünk részt, hogy olyan szituációban vagyunk, amiben ez bőven kereten belül van. Csak mondok valami példát rám, most mindenféle nevek említése nélkül, van olyan, hogy egy közszereplő mondjuk bemegy egy műsorba, és sokan nem tudják, hogy ezzel, hogy ő bement a műsorba egészen addig, amíg föl nem áll és ki nem megy a műsorból, akár a műsor közben, ilyen is volt már példa, akár a műsor végén, addig, amíg ő ott a műsorban ül, ő beleegyezett abba, hogy rögzítsék az ő képmását, illetve ugye a videófelvétel formájában, és neki onnantól nem kell leokézni azt az anyagot. Tehát, hogy ha ő már egyszer bement, leült, akkor ráutaló magatartással lemondott arról a jogáról, hogy ezt a képmást más ne használhassa fel. Hogy ugyanez igaz például egy fotózásra, te elmész fotózni egy rendezvényre, és oda valaki bizonyos minőségében elmegy, vagy akár magánszemélyként is elmegy, akkor azzal, hogy megvette ilyet és bement arra a rendezvényre, vagy csak simán bement, azzal hozzájárult az, hogy te fotót készíts róla. Volt már esetleg ilyenből balhés ügyed? Hát nekem speciál, voltak ügyeim, de most kicsit messzebbről indítanám a dolgot, hogy ugye az érdekes, hogy ugye beszéltem arról, hogy ezek a jogi dolog, ezek hogy változtak, ugye érdekes, hogy a festőknél az érdekvédelem ilyen szempontból tök jól felépítette ezt a jogi környezetet a festőknek, mint védi őket, mint szerző. Ugye a fotósoknál ez nem jött létre, és ha megnézed, hogy a személyiségi jogok, hogy milyen komolyan szinten fejlődtek az utóbbi 10-20-30 évben, ugye mármint ugye a jogi környezet, hogy mennyire fejlődött, hogy mennyire szofisztikáltan lett megfogalmazva az egész, hogy és minél bonyolultabb, mármint hogy minél több dologra kihat az, hogy téged védjenek mindenhol. Tehát, hogy igen, hogy sok minden volt régen, meg más volt a gyakorlat, de ez most már nagyon-nagyon komplex lett. Nagyon komplex védelem van egy személy, egy ember körül, hogy tényleg mindenhol védve legyen. És gondolok azt, hogy gyakorlatilag van is erre egy jó példa, hogy volt egy eset nem olyan rég, hogy vannak ezek a stock fotó oldalak például. Nem tudom, aki nem ismeri, ezek olyan oldalak, ahol a fotósok olyan anyagokat készítenek, amiket a másik oldalról ügynökségek, bárki felhasználhat a kis saját anyagaikra. És itt általában úgy van, hogy egy modellt felvérel a fotós, és ott készít róla egy komolyabb sorozatot egy adott témában, és akkor készült például egy lányról egy ilyen sorozat, amit
ügynökség, egy reklámügynökség letöltött, teljesen hivatalosan, szabályosan, fizetett is érte. Majd felhasználták a lányt egy olyan reklámkampányban, ahol egy ilyen drogos, nem is tudom, egy ilyen drogos kampánynak volt, ő lett az arca, úgyhogy ő erről nem tudott. És ebből azt hiszem ez egy nagyon amerikai sztori volt, tehát ott nyilván ott az egész jogi környezet ott egy nagyon komolyan fel van építve, és ott egy nagyon komoly ügy lett belőle, és a végül hogy a lánynak ebből nagyon komoly problémái lettek az életben, hiszen ő csak nem csinált semmit, csak elment egy megszervezett fotózásra, kapott érte pénzt, és adta az arcát, de utána az ő nem látta már az utóéletét. Tehát igazából, ahogy mondott te is, hogy a te példádban is volt ez, hogy ő ott aláírt jogilag, hogy nyilván felhasználható a képe, meg minden, de hát van egy bizonyos határ, amit ugye itt átlépett az a történet, és joggal valahol, és a lánynak ebből tényleg, nem tudom, az egész élete megváltozott. Te egyébként akkor úgy érzed, hogy szemben a személyiségi jogok védelmével, mondjuk a képmásoló jog tekintetében, ezzel szemben a fotók készítőjét, a fotósokat védő intézmények, a fotósok érdekvédelme, akár jogszabályi szinten, az ezzel szemben hiányos. Igen, hát én is erre utaltam az előbb, hogy ez egy jó kérdés, mert itt ebben óriási hiányosság van a szakmának, az érdekvédelmi szervezet kérdésben, ahol vagy tényleg csak ugye minden iparágnak, minden szakmának, komolyabb szakmának van ugye egy kamarai érdekképviselete, ahol ezeket a kérdésekkel foglalkoznak és próbálnak javítani. Ez egy nagy hiányosság a fotózásnak, és ezen belül a sajtófotózásnak meg pláne. Tehát itt nagyon kevés olyan segítség van egy fotósnak. Már sokszor az a baj, annyira speciális ez az egész jogi dolog, hogy nagyon kevés ügyvéd, nagyon kevés jogász foglalkozik ezzel speciálisan, mert hogyha megnézik a kedves hallgatók, érdemes rákeresni, hogy egyszerűen a magyar, de általában az európai törvényekben is nagyon-nagyon kevés cikkely foglalkozik így magával, tényleg a fényképekkel, a fotózással, tehát pár mondatból táplálkoznak a jogászok, és ezért vannak ilyen nagyon mindenki lesi a precedens ügyeket, hogy mi a jogi gyakorlat, a bírói gyakorlat, tehát hogy egyik bíró úgy látja, másik bíró úgy látja, tehát nagyon nehéz ezt kicsillavizálni, hogy ezek a határokat hol húzzuk meg, tehát hogy ezek a határok ezek nagyon nincsenek pontosan meghúzva. Tehát ezek azért is érdekes kérdéseket tettél föl. Talán a hallgatóinkat érdekelheti, és te biztos tudsz erről valamit mondani. Aki a szakmában dolgozik, annak valószínűleg egyértelmű, de egy kis ilyen nagyon alap hüvelykúj szabályok ugye a sajtófotókkal kapcsolatban. Ha te például készítesz egy képet, egy interjú készül valakivel, közéleti szereplővel, te vagy a fotós, készítettél egy képet. Egy teljesen másik portál, teljesen másik újságírója felhasználhatja a te online interjúban beágyazott képedet, és ha felhasználhatja, akkor milyen szabályok vonatkoznak erre? Hát igen, itt röviden a válaszom nem. Tehát nem lehet semmit se csak úgy felhasználni. Tehát ez minden mű esetében, az még a fotózásra is igaz szerencsére, hogy azért alapvetően a műnek, mint esetben a fotónak is van egy védelme. Ez ugye ez a szerzői védelem, tehát igazából a szerzői jog az akkor született meg, amikor én megnyomtam a gombot a fényképezőgépen, tehát onnantól kezdve én mindig is szerző leszek. Tehát akkor sem ágyazhatja be ezt a képet egy saját anyagba, hogyha téged, illetve a fényképért fizető médiumot, illetve azt megjelenítő médiumot feltünteti? Hát nem, mert ugye úgy van, hogy tehát amikor megnyomom a pillanatban a gombot, ugye én vagyok a szerző, ugye az a kérés, hogy utána én kinek adom át a képnek a felhasználási jogot, vagy kinek adok felhasználási jogot. Ugye ez lehet több szereplő is, lehet egy szereplő. Hát értelemszerűen, aki a sajtófotózásról beszélünk, akkor általában az úgy van, hogy mindenki dolgozik egy médiumnál, és ott van egy szerződése az adott médiummal, és ott a felhasználási jog ott bele van korlátozva. Tehát én például nem adhatom el másik újságoknak azt a képet,
mert ez ugye ki van kötve, hogy mondjuk én, ha a Mandinernek dolgozom, akkor én a Mandinernek készítem a képeket. Tehát akkor ugye már két szereplőről beszélünk, tehát vagyok én, a szerző, meg van a felhasználási jognak a kizárólagos tulajdonosa a Mandiner, és ilyen szempontból aki azt egy harmadik személy akarná felhasználni ezt a képet, az nem kerülhet meg se engem, meg se a Mandinert. Tehát ilyen szempontból az kevés, hogy ezt sokan csinálják ezt, hogy akkor oké, letöltöm a képet, de feltüntetem a szerző nevét, meg ahonnan szedtem. Hát ez nem elég, ez jogilag ez karcsú, tehát hogy ez alapján én simán indíthatnék ellened bármit ezzel kapcsolatban. Hát nehéz is ugye, mert ugye igen, ilyenkor sokszor ugye az idő is ellenünk beszél, mert annyira pörgős ez a szakma, főleg, hogyha az online térben beszélünk, hogy valamikor az ember észre se veszi, hogy ellopták a képét. Neked ilyen szempontból érdekes még az is, hogy ezt sokkal helyen látom, és komoly újságoknál is látom, hogy amikor például Facebookról letöltenek egy képet mondjuk egy közszereplőről, és akkor mondjuk oda teszik, hogy forrás Facebook, vagy esetleg forrás, nem tudom, XY Facebook oldala. Hát ez nagyon, ez kicsit ilyen, az egyik kicsit megmosolyogtató egyrészt, hogy ez amúgy egy komoly újságnál, ahol azért elvileg komoly jogászok dolgoznak ezen, sem veszik ezt észre, meg sem gondolják ezt hibának, pedig ez a legalapvetőbb probléma, a legalapvetőbb hiba, amit el lehet követni ezzel kapcsolatban, mert ilyenkor, tehát amikor az ember feltünteti a forrást, mondjuk teszem ezt egy újságcikknél, hát ott is nem a médiumot, meg a felületet, nem a médiumot, hanem a felületet írott fel, tüntetett fel forrásnak, igen, hanem a szerzőt. A sarki újságáró igen. hanem azt írod, hogy... Tehát, hogy az ilyen szempontból érdekes a logika, nem, hogy ez egy írásnál fel tud épülni egy embernek ez a logika, így igen, magában, de egy fotónál az nem jutunk el odáig, hogy igazából ezt valaki megnyomta azt a gombot, valaki elkészítette azt a képet, tehát van egy szerző annak, és nem azt tüntetjük fel. Pedig azért a digitális technika most már abszolút adva van, tehát gyakorlatilag minden képben el van tárolva. Tényleg a megnyomás pillanatában, hogy kikészítette az adott képet, tehát hogy ez nem is egy ilyen megoldhatatlan probléma, főleg nem technikailag, hogy kiderítsük, hogy kikészítette a képet. Tehát hogy ez nagyon aggályos amúgy, hogy ez egy ilyen nagyon rossz gyakorlat kialakult így a médiában is. Sokat beszélhetnénk még erről a jogi oldalról, és biztos vagyok benne, hogy amúgy ezzel az egyszerű kis alapvetésekkel is mondtunk sok embernek, még akár szakmabelieknek is újdonságot, de elvezzünk egy kicsit más vizekre most, és beszélgessünk a fotózás, a fényképezés általános trendjeiről. Nyilván különös tekintettel ismét csak a sajtó fotózásra, ami a te kenyered. Azt kell, hogy mondjam, hogy ami engem érdekel például az, hogy mennyit ér ma egy fotó. Mi határozza meg egy fotó értékét? Főleg mi határozza meg egy fotó értékét a sajtóban? Tehát, hogy redukálódott például egy fotó értéke most már arra, hogy ki szerepel rajta, vagy mennyire csinál extrém dolgot, vagy a fotós, mint szerző tud ehhez a hozzáadott értékhez növelő tényezőként hozzájárulni? Hát igen, ez egy érdekes kérdés. Ha röviden válaszolok, akkor azt mondanám, hogy amit elmondtál, minden játszik ebben a történetben. Tehát mindennel összefügg. Nem tudnék neked kiemelni egy valamit, ha priorizálnék, akkor azt mondanám neked, hogy ugye ha kicsit messzebbről nézzük, hogy mostani világon ugye mindenki fotózik gyakorlatilag, mindenkinek ott van a zsebében a mobiltelefon, tehát hogy ilyen szempontból a fotózás, meg maga a fotónak az értéke, ugye az egy kicsit lehalcsonyodott, egy picit tehát egy ilyen tömegcikk igazából, mert rengeteg fotóval találkozunk az életünkben, meg szinte több fotót fogyasztunk, ha megnézzük a fiatalok szokásait is, hogy már a Facebook is már kevésbé menő a fiatalok körébe, mert sok a szöveg, hanem inkább az ilyen vizuálisabb tartalmú felületeket olvassák, ahol csak a fotó játszik. Ott ugye ebben a környezetben fotósként iszonyú nehéz kitűnni.
Ezt akartam pont kérdezni. Nagyon nehéz kitűnni, hogy számítanak-e még a szakmai skillek, képességek? Abszolút. Sőt, most szerintem én azt mondom, hogy meg is fordítom ezt a dolgot, hogy szerintem most számít igazán, hogy ki az, aki úgymond vette a fáradtságot és megtanulta ezt a szakmát, mert ez szakma. Szakmáról beszélünk, tehát én szoktam is vicceskedni mindig, hogy amikor akár felkérnek egy fotózásra, és a végén az elégedett arcok tekintetéből ugye előjön az, hogy hát ez tényleg, na milyen jó az a kép. És akkor szoktam is mondani viccesen, hát igen, ez is egy szakma, azt mondják. Tehát, hogy igazából az ember kiderül egy idő után, hogy számít, hogy az ember tényleg rendesen megtanulta ezt a dolgot. Ez azért valamennyire párhuzamban van az egyéb közéleti szerzői tevékenységekkel, illetve műfajokkal. Ugye mondják, hogy az újságírás demokratizálódott olyan értelemben, hogy míg régen neked be kellett jutnod egy nyomtatott szerkesztőségbe, kellett hatalmas, vagy hát viszonylag nagy beruházás, hogy egy újságot működtess. Ma pár kattintással regisztrálsz egy blogot, és ha te akarsz blogot írni, akkor az a blog el fog készülni. Már csak az a kérdés, hogy olvassa el valaki, és erről meg majd a piac dönt. Ez valamennyire párhuzamban áll azért a fotózással. Tehát ma már bárki készíthet képeket, bárki meg is próbálhatja eladni, csak azon múlik, hogy ki fizet azért a képért, hogy te sikeres fotós vagy sem. És most mondtad, hogy szerinted itt igazán számít akkor a fotósoknak a képzése, a képzettsége, képességei. Viszont, javíts ki, hogyha te máshogy látod, én úgy gondolom, hogy a modern újságírásban ez az egész folyamat azért nem erősítette föl a szakmai, mondjuk a szakmai presztízsét az újságírásnak. Tehát egyre kevésbé az a kép, sőt a közvéleménykutatások is ezt igazolják, egyre kevésbé az a kép él az emberek fejében, hogy az újságíró egy szakma. Ez egyre kevésbé, legalábbis egy nagy presztízsű szakma. Szerinted ez várhat ez a jövő a fotósokra is, illetve eljött már ez a jövő a fotósok tekintetében? Az emberek vajon egyre kevésbé gondolják, hogy a fotós az egy presztízs szakma? Igen, szerintem amit mondtál, az tök nagy igazság, amit az előzőleg én is mondtam, ez össze is tudjuk kötni. Én is erre gondoltam, amikor azt mondtam, hogy ez egy tömegciklet ez a fotó. Tehát nehéz ugye kitűnni, abszolút ez is, hát most nevezzük, hogy hígulásnak. Tehát, hogy ez is iszonyatosan felhívós dolog, ugye szokták mondani, hogy 10 milliós foci országa vagyunk, ugye most már 10 millió újságíró, meg 10 millió fotós is. Úgyhogy... Tehát akkor ahhoz a mondáshoz, hogy a focihoz és a politikához mindenkinek van véleménye, ahhoz most hozzá köthetjük azt, hát igen, mert mindenki készít erről képeket. Igen, hát mert nevezhetjük ezt valahol sajnos, ez is egy ilyen szubjektív dolog, tehát hogy ugye ehhez mindenki hozzá tud szólni. Tehát most nyilván a magas építészethez kevésbé tudunk hozzászólni. Itt azért mindenki el tudja mondani, csak annyit mondta, hogy ez szép vagy ronda. Tehát igazából ezt mindenki el tudja mondani, ez nem kell semmilyen előképzettség, meg semmifajta tudás, hogy ezt így az ember kinyilvánítsa a véleményét egy fotóról. Hát ez nagyon nehéz, ezek nagyon nehéz itt érvényesülni, de nem lehetetlen. És a presztízs meg szerintem abszolút kezd visszatérni ilyen szempontból. Ugye itt nagyon sok az, hogy most miért beszélünk úgy, hogy csökken a presztízs, meg nő a presztízs, ugye itt voltak technológiai váltások, ugye itt érdekes az ilyen, amikor az analógról áttértünk a digitálisra, tehát ott is azért a fotózás kereste a helyét ebbe az egészbe, és most úgy látom, hogy a digitális világban is előjöttek ezek a nagyon komoly dolgok, amik ugyanúgy elő tudtak jönni, mint ahogy régen nevezhetjük az analóg fotózásnak így a csúcsidőszakát, ez a 70-es évektől egészen ugye a 2000-es évekig ott gyakorlatilag szárnyaltak ezek a print újságok, meg a printlapok, és én azt látom, hogy az emberek azért főleg ebben a nagy zajban fel tudják ismerni a szépet, meg a jót. Tehát, hogy mindenki meg tudja találni magának, hogyha elmész egy magyar sajtófotókiállításra, hát egy csodákat lehet látni. Tehát én megmondom őszintén, hogy most persze nyilván elfogult vagyok, de
De hogyha bemész egy WordPress fotókiállításra, ahol az egész világnak, úgymond a sajtófotóinak a legjobbjait látod, én simán partiba van egy magyar sajtófotó azzal a színvonallal, tehát hogy... Ezt én is így látom, és akartam is később témaként felhozni egyébként a magyarok különös tehetségét a fotózásban. De talán akkor rá is köthetjük erre az egész témára, hiszen arról beszéltünk, hogy a verseny mindenképpen ugye fokozódik a fotózás piacán. Akkor a mi magyarok ezek szerint ebben azért valamennyire sikeresen álljuk a sarat. Én úgy gondolom, hogy abszolút. Tehát, hogyha nem kell senkinek bemutatni Robert Kapát, aki az egyik ilyen leghíresebb, és akkor tényleg nem kezdem el sorolni így, mert egyszerűen nem tudnánk abba hagyni, annyi tehetséges fotósunk van, és a mai napig, tehát most is iszonyú tehetséges kollégák vannak, akik járják a világot ezzel a tudással, mert mindenhol kérik fel őket. Elképesztő, hihetetlen sorozatokat csinálnak az emberek, gyakorlatilag a legtöbben érdekes, hogy kicsit egy ilyen mellékvágány, hogy nagyon sok sajtófotós ugye ebbe a úgymond napi darálásba nagyon nem tudsz úgy igazán nagyot alkotni. Tehát sok sajtófotós gyakorlatilag van egy ilyen hobbi ága, amikor gyakorlatilag a saját projektjeivel foglalkozik, tehát a saját ötleteit próbálják kidolgozni. Itt olyan emberekről beszélünk, akik társadalmilag iszonyú érzékenyek, iszonyú jó témákat találnak meg, és dolgoznak ki ez a vizualitás a fotóeszközével. Hát igen, különben ezt én is akartam mondani, hogy azért itt vannak azért tehetségek, csak az a másik kérdés, hogy milyen a tehetség, mert hogy milyen technikai feltételek kerülnek elő egy fotós munkássága során. Például mennyire veszélyezteti hát most már arra úgy így fogom, azok a te generációd, a digitális generációt, mennyire veszélyezteti például a profi fotózásban egyre inkább elterjedt tükör nélküli technológia. Vagy mennyire veszélyezteti, akkor így mondom, hogy mondjuk például az amatőr fotósok oldaláról például az okostelefonok jelenléte a fotósokat. Azt tudom, hogy például a fotógép gyártó cégeket ez brutálisan megviseli, de mi a helyzet magukkal a fotósokkal? Hogy mennyire érinti nehezen ez a... Igen, tehát hogy mennyire azon kívül, hogy a fogyasztói szokások átalakultak, mennyire oka vagy következménye ezeknek a fogyasztási szokások átalakulásának a technológia megváltozása. Vagy ha nem az, akkor mennyire függ ezzel össze? Hát ugye, mindennel összefügg, ez is igen, de nyilván válaszolva persze, hogy ugye beszéltünk az előbb erről az analóg digitális átállásról. Ugye én azt szoktam mondani, hogy ez a tükör nélküliség, ugye, mert hogy gyakorlatilag nem is tudom, pontosan nem tudom megmondani, de hát egy közel 100 éves technológia, de 60 biztosan, ez a tükörreflexes technológia, amikor gyakorlatilag egy élő képet látunk ugye egy tükör segítségével. Tehát azt látunk, amit amúgy a szabad szemünkkel látunk, és ez a tükör nélküli képeknek a megérkezése gyakorlatilag szakít ezzel az egész hagyománnyal, és ez én úgy élem meg gyakorlatilag egy ilyen hasonló képen, mint ahogy amikor az analógos kollégáknak kellett átállni a digitálisra. Az egy nagyon érdekes folyamat volt. Én akkor csöppentem bele a fotózásba, én már digitális gépet fogtam először a kezembe, úgymond, és láttam, ahogy az idősebb kollégák hát mondjuk ki vergődnek ezzel a témakörrel, mert sokan nem hittek benne, hogy akkor még nagyon kicsi volt ezek a felbontó képesség, ugye kevesebb megapixel, egy érthetőbb. Tehát akkor nem hittek benne, hogy ez így tényleg át fog így billenni így a digitális részre, és hát gyakorlatilag elérkeztünk, hogy hát teljesen átbillent egyik pillanatra a másikra. És most meg vicces, mert most már magammal látom ezt a vergődést. Amikor látom, a kezembe fogok egy ilyen tükör nélküli gépet, ugye ott az a különbség, hogy hiába van egy kereső, ugye, az egy kis monitort nézek a keresőben, nem az élő képet látom.
és teljesen átformálja az emberek a gondolkodását. Tehát kicsit így úgy mondom, hogy belassítja. És ugye a sajtófotóban meg irgalmatlanul fontos a gyorsaság, hogy te nagyon gyorsan reagáljál. Tehát, hogy neked nagyon a technikával olyan szoros kapcsolatba kell lenned, hogy szinte szimbiózisban az egész géppel, hogy ez most egy kicsit így nekem is, meg szerintem pár kollégának is így megváltoztatja ezt a sebességet. És ez egy nagyon félelmetes dolog. De hát sajnos, hát ez a jövő, mert ennek azért van számos előnye, mert ugye ha megnézel egy fotóst, hogy mennyi ketyerével járkál, mennyi súlyt cipel, ez a új technológia ezen segít a legtöbbet, hogy nem kell annyi kütyűt vinni, hanem most már sokkal kisebb helyen is elférnek ezek az eszközök. Ezt mesélik a régi lemezdohosok is, hogy bezzeg az ő idejükben a cingás srácok nem lehettek DJ-k, mert ha a harmadikra kellett felcipelni a 2 bőrönnyi bakelitet, akkor hirtelen fontos lett a testi erő, nem csak a zenei ízlés. Úgyhogy bizonyára minden szakmára ráfér egy kicsit a technológia fejlődése, de ha egy kicsit olyan vizekre vezünk, ami talán a Transzparens Újságírási Alapítvány fókuszába jobban tartozik, akkor szeretnék a sajtófotózáson belül egy kicsit a narratívák gyártásáról beszélni. Nem tudom, mennyire beszélgettünk erről veled korábban. A Transzparens Újságírásért Alapítvány egyik fő, hát mondjuk így, hogy mottója, de nem is inkább mottója, hanem az egyik fő megállapítás az újságírás természetével kapcsolatban az, hogy az objektivitás az egy olyan jellemző, amit sokszor fölöslegesen kergetünk, illetve valószínűleg nem is tudunk soha teljes egészében elérni. Minden ember egy szubjektum, és ezért minden termék, amit alkot, például cikk, vélemény, interjú, ezek mind bizonyos mértékben szubjektívek kell, hogy legyenek. Igaz-e ugyanez a fotózásra? Ez azért talán, hogy a hallgatók értsék, azért talán mégiscsak egy kicsit relevánsabb kérdés, mert a fotózáskor mégiscsak a valóság egy szeletét, szemben az újságírás valóság egy konkrét szeletét jelenítjük meg. Abszolút, ez ettől függetlenül tud objektív lenni a fotózás? Vagy hát nyilván ugye minden tud objektívnek lenni, de hát ugye aznak a megítélése is már szubjektív, hogy mi objektív, ugye, tehát hogy ez egy ilyen se füles, se farka dolog, ugye, hát nyilván ez a jelenkornak a nagy kérdése egyike. De abszolút ugye csatlakozok az előzőekhez is, ott is ugye megállapítottuk, hogy ez egy szubjektív szakma ez is, és igen, a sajtófotón is ilyen szempontból ez a szubjektivitás abszolút érezhető. Tehát szemléltetve ugye, hát nyilván amikor ugye az, hogy én megnyomom a gombot, ugye mikor nyomom meg, mennyit mutatok a valóságból, ugye ott gyakorlatilag ugye ezt mi komponálásnak hívjuk, ugye keretben foglalásnak, hogy mi mit mutatunk meg neked olvasónak, az a mi döntésünk, tehát ilyen szempontból onnantól kezdve az már szubjektív, hogy én hogy látom, ugye. Meg ugye tök érdekes, hogy amikor ugye több orgánumból kimegyünk akár egy ilyen nagyobb eseményre, akár például egy tüntetés, ami manapság ugye abban elég sok van, hogy ott azt hogy fotózzuk le, az tök érdekes. Ott jönnek talán elő számomra a legérdekesebb képek, hogy ki, melyikünk, hogy látta azt az eseményt. És akkor arra már tényleg lehet gyártani narratívát, hogy mondjuk például egy érdekes példa ez ami eszembe jut egy hirtelen, ez a Deák téri gyilkosság után volt egy megemlékezés, ami több elemből állt, de igazából egy ilyen 2 órás keretbe belefért minden igazából. És nem csak az volt érdekes, hogy nyilván az orgánumok erről, hogy tájékoztatták az embereket, de a fotósok is, hogy milyen fotókat készítettek, mert nagyon különböző emberek voltak ott, nagyon különböző csoportok, tehát hogy mit tudom én, egyikünk ráment inkább ezekre a foci huligánokra, hogy a talp csupa feketébe voltak, tehát egy ilyen, ott úgy fényképezted le, hogy egy kicsit egy ilyen félelmetességet árasszon, meg egy kicsi ellenszenvet, ugye, aki nem volt ott.
de ugyanúgy jelen voltak azon az eseményen a rokonok, akik érintve voltak, és ott a könnyeikvel küzdötten tették le a virágokat a helyszínen. Tehát, hogy nagyon-nagyon sok mindent ki tudtál abból hozni vizuálisan. És igen, és itt érdekes amúgy kicsit tovább görgetve a szakmát, ami, hogy te kimész egy ilyen helyszínre fotósként, gondolsz valamit az eseményről, nyilván egy sajtófotósnak teljesen mindentől függetlenül, neki a tájékoztatás az amit mondtál te is, az a legfontosabb. És akkor ebbe a tájékoztatásba, abba az objektivitásba, a valós képbe, annak a megalkotásában viheted bele a te szubjektumodat, azokat a kis művészi trükköket, nevezzük művészi trükköket, hiszen ez mégiscsak egy művészet ez a fotózás, akármilyen alkalmazottról beszélünk, akármilyen, nyilván itt ezeket a művészi eszközöket, ezeket mi is használjuk sajtófotósok, nyilván nem olyan arányban, mint mondjuk egy kifejezetten művészettel foglalkozó fotós, de mi is belevihetjük ezeket a nevezhetjük technikákat, művészi technikákat, de az nyilván nem mehet az objektivitás kárára. Mennyire tudod te, vagy mennyire tudja a szakma ezeket amikor egy alkalmazotti fotózásról van szó, tehát egy sajtófotózásról van szó, mennyire lehet a megrendelői igényeket, mennyire képes képviselni, mennyire képes a saját munkájába beépíteni egy fotós. Míg ugye egy cikket újra lehet írni végtelenszer, egy adott pillanatban egy adott fotót csak egyszer lehet sok esetben ellőni. Igen, de viszont ugye általában, ha most egy cikkről beszélünk, ugye, akkor nem egy képről beszélünk, hanem több képről. Ugye a több kép meg ugye egy történetet mesél el. És tök érdekes, tudod, hogy, és az előbb jelentkeztem egy olyan részbe, hogy amikor te lenyomod a gombot, ugye kimész a helyszínre, meg akár felállítasz egy sorozatot a dologból, még ez is lesz egy ilyen végtermék, de utána az tovább kerül jó esetben egy képszerkesztőhöz, és teszem hozzá egy lábjegyzetben, hogy ez a képszerkesztő szakma, ez egy... Létezik? Hát ez az, hogy nem létezik. Tehát, hogy igazából én azt vettem észre, hogy úgy igazán ki sem alakult, mert hogy kimondottan én legalábbis nem tudok külön képszerkesztői szakmáról, amit tanulható volt valamilyen formában, vagy akármi. Ez egy nagyon jó, hogy mert ez a gyakorlat hozta életre ezt a dolgot, ezt a képszerkesztést. Te például saját magad végzed az utómunkálatokat a képeit? Vigyázz, mert most két különböző dologról beszélünk, mert én a képszerkesztésről úgy beszélek, mint amikor az újságba te milyen képeket teszel bele. Tehát én azt nevezem képszerkesztőnek. Ugye, amiről te beszélsz, az meg az utómunka. Az, amikor retusálom a képet, meg az is egy érdekes kérdés, hogy az mennyit változtat hát igen, meg hogy mi változtat a képen, mennyire szabad belenyúlni. Ez is érdekes, hogy mi számít manipulációnak, mi az a határ. Ez is egy ilyen érdekes határ, hogy hol húzzuk ezt meg, hogy leszedek a képről valamit, mert ugye az vizuálisan nem odaillő, vagy zavaró, de közben meg megmásítom a valóságot, tehát hogy ez is egy érdekes kérdés. Gonosz politikus beszédet mond, és nem színesben, hanem fekete-fehérben. Hát igen, meg ugye volt az ominózus kis csoportkép, ugye, amikor levágták a széléről a néger kislány pont. Hát igen. És ott... Meg aztán ennél van egy kicsit drasztikusabb megoldás, amit a Sztálinék csináltak amikor a politikai vetétársait szépen egyesével, ahogy kiestek a Pixisből, szépen leretusálták a képekről, és akkor a végén csak a Lenin elvtárs maradt, vagy bocsánat, Sztálin elvtárs maradt. Hát igen, ez ugye manapság is ezek felbukkannak, hát nem ennyire direkt formában, de pont ez a fekete kislány esete volt az, amikor én úgy tudom, hogy ott azért előszedték nyilván a fotós, meg aki ezt megmanipulálta, és igazából ott nem volt benne semmi szándékosság, hanem tényleg az volt, hogy a vizualitás szempontjából ugye ő egy kicsit olyan különálló volt, és akkor úgy gondolták, hogy levágják. Hát ez egy óriási felelősség. Hát most ez abból egy világhír lett, és ugye nyilván most ez tök aktuális, ugye ez a rasszizmus témaköre, hogy azért ilyeneket nem csinálunk, tehát az egy nyilván meggondolatlan lépés volt.
De tovább folytatva, hogy a képszerkesztés, amiről beszéltünk, hogy ez amikor ugye te átadod a képet az adott újságnak, úgymond a megrendelőnek, aki mondjuk egy adott cikkhez rendelt tőled képeket, akkor onnantól kezdve az kikerül a kezedből, mint fotós, annak, hogy aznak az utóélete, hogy az hogy fog, milyen cikkhez vándorol. Jó esetben tudod nyilván, hogy milyen cikkhez konkrétan mihez készült, nyilván ez fontos nekünk is tudni, mert egy adott helyszínen akkor annak tudatában állunk hozzá magához a munkához, hogy tudjuk, hogy mihez készül. De onnantól kezdve mi azt már nem látjuk annak az utóéletét, tehát egy jó esetben látjuk, de hivatalosan ebben nincs beleszólásunk. Igen. Hogy azt milyen formában, és ahogy te is mondtad, milyen narratíva szerint van összerakva az a sorozat. Mert most itt a példáknál ugye volt ez a megemlékezés, hogy én most mondjuk teszem azt, én mondjuk mindent lefotózok neked, még te vagy a szerkesztő, és én mindent lefotózok neked, tényleg és mondjuk te, mint képszerkesztő, te már csak a huligánokat fogod csak berakni a cikkbe. És mondjuk kirakod a síró, pityogó rokonokat, meg nem tudom, az együttérző embereket, akik nyilván egy más képet mutatnak, mint ahogy csak foci huligánokat mutatok, ilyen kopasz, kigyúrt, fekete kapuznival lévő embereket, akik füstgránátokat dobálgatnak, tehát hogy onnantól kezdve az már a képszerkesztő, meg a szerkesztő felelőssége, hogy abból milyen narratívát, milyen képsorozatot fog összeállítani. Tehát egy ilyen szempontból nagyon nagy fegyver a fotó, mert ha megnézed egy videót is lehet manipulálni ugye a vágásokkal, de az kevésbé, mint a fotót. Hát igen, és ha ezt hozzá tesszük azt is, amit korábban mondtál, hogy egyébként mennyire a vizualitás irányába a fotók és a videók, főleg a videók, de a fotók akár mondhatjuk ezt is irányába mozdul el a tartalomfogyasztási szokása a jövő generációinak, és ez tudat alatt befolyásolja szerintem a történet elemzést, a történet értelmezést, a tudatalatti narratíva felfogását is az embereknek, hogy te megírsz valamit, az bármilyen erős is lehet, de soha nem lesz olyan erős, mint hogyha azt az egy valamit egy képpel is bemutatod, vagy videóval, de mondjuk képpel. Ez érdekes különbséget mondasz, itt meg is fognám, mert ugye eljött ez a videó kérdése, hogy itt behoznám, hogy itt jobban érthető legyen szerintem így, hogy a fotónak mégis mekkora az ereje, meg mivel nagyobb az ereje, mint mondjuk egy videónak. Mert ha azt nézzük, hogy a vizualitás fejlődése, meg ha megnézed ezeket a platformokat, a Facebook, meg az Instagram, meg a TikTok is, hogy inkább a videó irányában megy el ez a dolog. Tehát ha megnézed a tévézés is sokkal jobban fejlődött mindig, mert ott igazán nagyon kevés dolgot kell neked nézőként elképzelned, mert minden ott van pacekba. Ott van a hangja, a mozdulata, még le is van neked írva, hogy ott húszik alul, hogy mit gondoljál a videóról. Tehát, hogy ott minden meg van mondva. Tehát én azt mondom neked, hogy az egy ilyen, kicsit az egy ilyen, hát most nem akarom így ledegradálni ezt a szakmát, meg a műfajt, mert nyilván ennek is megvan a szépsége, de hogy én azt mondom, hogy egy kicsit jobban altatja a nézőt, még egy kicsit jobban elveszi tőle azt a képességet, amivel ő el tudja képzelni azt a világot, ami mondjuk egy fotóban el tudsz elmélykedni. Ez olyan, mint a könyv kérdése, meg a film. Tudod, hogy ez is egy ilyen örök vita, nem? Hogy most akik szeretik a könyveket, azok ócsárolják a filmeket, meg hogy a mi hasznosságokat. Nem vagy semmit a képzelőerő. Igen, és akkor a vicca versus. Igen, ez a képzelőerő kérdés, hogy és ez a fotó, ez azt mondom, hogy ott áll egy középen. Tök érdekes, hogy nyilván több, mint egy írott szöveg, meg többet mutat a valóságból, de mégse annyit, mint egy mozgófilm, ahol még hang is van. Ez nagyon érdekes, és én ezért tartom viszonylag különlegesnek a fotózásnak, a fényképnek az erejét, hogy ez valahogy a kettő között van, ez egy ilyen arany középút, hogy így a két szélsőséges, úgymond nevezzük szélsőséges álláspontot, hogyha így vizsgáljuk, hogy van így a könyv, meg az írott anyagnak, meg van itt a másik oldalon ez a mozgókép, és a kettő között ott van a fotó ereje. Érdekes. És arról mit gondolsz,
hogy te mint fotós, vagy valaki, mondjuk azt, hogy valaki, aki jártas fel a fotózásban, nem kell a te szinten álló profi fotós legyen, mennyire segíti mint fogyasztó, hírfogyasztó, ezzel együtt képfogyasztó, mennyire segíti őt a narratívák felismerésében? Kicsit érthetőbbé téve a kérdést. Te például, amikor nézel egy fotókkal ellátott tudósítást, vagy egy képsorozatot, akkor mennyire ismered fel azt, hogy ez a képsorozat, ez az anyag egy bizonyos narratívára épül? Mennyire ismered azt, hogy például mindig csak alulról fotózzák azt a politikust, és ettől félelmetesnek, meg nagynak tűnik, vagy nem tudom, vagy oldalról egy nagyon szerencsétlen állásból fotózzák, hogy látszódjon mondjuk a nem túl szerencsés testalkata. Mennyire látod a fotós szemmel azt, hogy ez a képsorozat, ez egy narratívára épül, és mire? Hát igazából most ne beszéljünk ugye negatívumról, mint narratíva, mert nyilván mindegy képű valamire. Ez ugyanúgy igaz a fotózásban is, az amikor az ember elolvas egy médiumot, mondjuk teszem, az történik valami a világban, akkor azért egy normális, nem is mondjam neked, egy tájékozottabb hírfogyasztó az nem fog csak mondjuk egy orgánumot elolvasni, hanem elolvassa több kontextusból, hogy nem tudom, elolvassuk, hogy ő hogy írt róla, az hogy írt, meg a harmadik mit írt, és akkor nagyjából az emberek így össze tudják rakni a képüket az adott dologról. Ez a fotózásban is igaz, hogy érdemes, hogyha mondjuk egy eseményről beszélünk, vagy egy valamiről, vagy egy személyről, akkor azt megvizsgáljuk, hogy a többiek azt hogy fotózták le ugyanúgy. De válaszolva a kérdésedre, hogy nyilván az én szemem sokkal érzékenyebb ilyen szempontból, hogy látom, mert nyilván itt lehet csalni, ugye, meg lehet dolgokkal játszani, hogy itt van egy játékosság, és főleg, hogyha az, aki ezeket az eszközöket megtanulja, hogy játsszál a perspektívával, a kivágással, a színekkel, minden, akkor tudsz manipulálni. De nyilván ebből sok ilyen eszközt látsz, felismersz egy képen, akkor nyilván az ember gyanakszik, hogy akkor oké, azt lehet, hogy akkor ott abban a sötét részekben, amit ott biztos, hogy lesz valami azt el akarta tüntetni a készítő. Tudsz esetleg konkrét példát arra a közelmúlt közéletéből, akár hazai, akár külföldi közéletből, ahol, és nem kell nevet mondani, feltétlenül médiumot, vagy fotóst, meg aztán pláne nem, de hogy emlékszel olyan képre, ahol a valósághoz képest a szubjektum jelentősen beleavatkozott a fotó elkészítésekor a valóságba, és a saját narratíváját már talán a szakmai, etikai határokat megsértve, átlépve megváltoztatta? Hát megmondom neked őszintén, hogy így most hirtelen nem jut eszembe semmi, és azért sem jut eszembe semmi, mert én úgy érzem, azt tapasztalatom, és most csak a magyarországi sajtófotóról beszélünk, mert nyilván abban mozgok. Én azt látom, hogy ezzel a szakmában senki sem játszik fotósként. Tehát, hogy ez egy nagyon komoly, hogyha te ezzel így visszaélsz, ezzel a dologgal, akkor utána szerintem ezzel elásatod magadat. És úgy gondolom, hogy a magyar sajtófotósok ezt nagyon komolyan veszik, ezt a dolgot. És én magyar példát nem is tudnék neked így felhozni, amit fotós így manipulált, vagy másított meg teljesen. Én inkább szerkesztői oldalról látok aggályokat, hogy ott ugye, amiről beszéltünk az előbb, hogy ott ő milyen narratívába helyezi be a te képsorozatodat. Azzal lehet manipulálni. Arra rengeteg példa van, az utóbbi is, ahogy beszéltünk erről például a megemlékezésről is, iszonyú nagy kontrasztban jött le az esemény, hogy teljesen két különböző narratíva állt fel az események kapcsolatban. Hát ez egy pozitív felhang, legalábbis a hazai sajtófotós szakmával kapcsolatban. Reméljük, hogy ez a szakmai hivatástudat, amit most így megvillantottál itt számunkra, ez általános marad a sajtófotósok körében, és általános lesz, vagy marad. Erről mindenki maga mondja ítéletet a hazai újságírás körében is. Még záró gondolatképpen szerettem volna megkérdezni, hogy mi volt a legmenőbb dolog, amit valaha lefotóztál?
mint alkalmazott fotós? Vagy akkor inkább azt mondnak, hogy mi a legmenőbb dolog alkalmazott fotósként? Mit a legjobb fotózni? Szerintem én amit a legjobban... Sportot, kocsikat, ételt, szép nőket, mit a legjobb fotózni? Én amit a legjobban szeretek a munkámban, az az, hogy rengeteg embert megismerhetek. Ez egy... Én ezt tényleg minden nap egyszerűen előjön ez az áldás, hogy amikor elkészítünk az újságnál egy anyagot, akkor óhatatlanul belefut az ember egy új arcba. Árpi, köszönöm, hogy eljöttél, a kedves hallgatóknak pedig köszönöm a figyelmet. Ez volt a Transzparens Újságírásért Alapítvány első podcastja.